began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Üdvözlégy, ifjú Padawan romlottságom szentélyébe! Ma végre tényleg egy olyan kütyüt mutathatok be, amiről tudomásom szerint senki nem készített bemutatót. Sem a Nerd, sem a Classic Game, sem a Gaming Historian. Hogyan lehet mégis egy ilyen csoda mellett csak úgy elmenni? Csoda! Már megint elmentem melletted. Ezt lehet inkább kivágjuk. Campomaid egy 1983-ban, vagyis a válság évben kiadott kiegészítő az akkor már igencsak korosodó Atari 2600-hoz, mely még mindig lényegesen népszerű volt az 1982. novemberében kiadott 5200-as modellnél, amíg csúnyán megfogott. A szerkezethez több billentyűzet kiegészítőt terveztek, de csak a Spectra Video fejlesztése jutott el a hivatalos megjelenés szakaszában. Érdekes módon Németországban és így Európában a Knelle magazin szerezte meg a kiadás jogát, így az Univerzum márkajelzés szerepel mindenhol. De a cartridge hátsó felén ott lapul a Spectra Video logója. A gép membrán billentyűzetet használt, ami akkoriban használatos volt a mai ismert nyomógombok előtt, előnye, hogy nem megy alá a kosz. Campomaid nem tartalmazott külön processzort, viszont 2 KB RAM és 16 KB ROM került beépítésre az egyre olcsóbbá váló memóriáraknak köszönhetően, így az Atari 2600 alap 128 byte RAM-ját, igen, 128 byte RAM-ját meg-17-szerezte, és nem kis romon tárolta a programokat és az alapsémákat. A gépen még helyet kapott egy bemeneti és kimeneti jack, amivel programjainkat menthetjük egy hagyományos kazettás egységre, vagy akár a laptopunkra is. Ez már annyira überkockául hangzik, hogy mondjuk a Windows hangrögzítő felvesz az Atari Campomaid programét, hogy járhatna érte az aranykockadíj. De én nem kíséreltem meg, és el is fogom árulni nektek, hogy miért. A gép maga szerintem állatlan dögös, és tökéletesen illeszkedik a régebbi modellek tetejére. Végre értelmet nyer a hatalmas légüres tér. Persze egy atomnagy káosz is egyben, hiszen mint a cartridge slotot, mind a 2 joyportot elfoglalja ez a fenevad, és kábel is lóg mindenfelé bőven. De hé, billentyűzet az Atarihoz, lesz saját számítógépet. PC? Dehogy. Apple, hagyjuk már! Amiga! Hoho, de progresszív itt valaki! Spectra Video! Atari! Campomaid! Ezen fogok YouTube-ozni, videót vágni, és talán még a Toho is fut rajta. Akkor kapcsoljuk be végre, és lássuk a medvét! Ó, hát nem édes, ha nem nyúlsz hozzá, elkezdi a hullapelyhes fehér havat! Lehet, hogy télen néhányan ezt a ketyerét találták reggel a csizmájukban, de hogy utána bőgtek az új évig, vagy feldarabolták a télapót, az is biztos. Ennél azért a Commodore 64-es kezdőképernyő is lényegesen bőbeszédű. Billentyűzet meg egy nagy blueberry shitloadok elsőre, de másodjára is, szóval feltjelli az ember a kézikönyvet, amit az előző tulaj jó eséllyel vízfogónak használt a muskátok alá. Szerencsére a netről le lehet tölteni oldalanként. Felolvasni nyilván nem fogom. De nagyon érdekes, hogy a képek és a rendkívül közvetlen tegező nyelvezet alapján arra kívánok következtetni, hogy ezt a kütyüt a gyerekeknek szánták, hogy ezen tanuljanak meg programozni, rajzolni és zenét komponálni. Hát én előbb menekültem volna az emlős paradicsomba, és kívülről fújnám a géprombolók dalát, és soha nem adtam volna be a jelentkezésen programozó szakra. Annó ezzel ültetnek le, szerencsére nekem a Commodore 64 volt az első dajkám. A program 3 módban működik: a programozó felület, a rajzoló program és a zeneszerkesztő. Akkor csak sorrendben. A neten alig találni infót róla, hogy a BASIC nyelvet mégis miként használja a drága, ami engem baromira idegesített, hogy a Commodore-ral ellentétben a parancsokat nem begépelett, hanem szimbólumként jelennek meg.
De nem Shift plusz karakter kombóval, hanem a funkció gomb plusz gomb kombóval. Ráadásul a következő gombra is sokszor érvényes marad a beírás, a kurzort mozgatni viszont nem tudod csak törölni és egész sorokat újraírni, így macerás az egész. Én fél óra alatt alig jutottam valamire, mindez csak azért, mert nem találtam azokat a logikátlanul szétdobált parancsokat. Olvastam pár példaprogramot, én gondoltam csinálok egy Chinchirorint, ami egy népszerű japán szerencsejáték, főleg börtönökben, mert csak 3 kocka kell hozzá. A program terv szerint az elején kéri a nehézségi szintet, aztán a téteket, randomizálja 3 darab dobókockát, majd ugye a játék szabálya szerint nyersz vagy veszítesz. Akit érdekel, nézd meg a Kaiji című anime mindkét szériáját, akit nem az is, mert ez az anime tényleg zseniális. Sajnos fél óra alatt alig jutottam a tétkérő képernyőig, eleve alig lehet visszakövetni, hogy miket írtál, és egy hibakóddal mindig kiüti a munkámat. Hagyom a fenébe! A grafikus móddal való ismerkedésem volt egyszerű, ugyanis ha véletlenül nem shift-tal adod meg a parancsokat, hanem a funkció gombbal, megszállja csírni a gép lelkét és lefagy az egész. És akkor ez egy sem segít, ilyet sem láttam még. Mivel 2 szín lehetséges, abból sincs túl sok, maradtam a monokrómnál, és 20 perc alatt nem kevesebben próbálkoztam meg, mint ezt a kedves képet sírnóról átültetni 192x168 pixelbe. Hát, mit neked a Photoshop, a Pixia? Ha szerinted az MS Paint nem kihívás, akkor próbáld meg ezen, és akkor nálad nagyobb hipster senki sem lehet. Csak elmész a kávéházba, kirakod a magnetofonodat raklap Charleston zenével, megírod az e-mailet a Campuméten, és végül lefotózod az Apple mobiloddal, hogy kiposztolt Facebookra, és elved az egész dolog lényegét. Van amúgy 2 beépített kép, a mérnökök sem vitték sokra, akkor mit várunk el magunktól? Végül maradt a zenemodul, hát mindenkinek tudnia kell, hogy keményen 2 sáv áll rendelkezésünkre, szóval nem ma leszünk a konzolok Beethovenjei, az biztos. A 2 sáv között a 2 nyíllal lehet váltani, a felső sor adja a hangok magasságát, az alsó pedig a hosszát, elméletben lehet léptetni is a hangok között, közbeszólni nekem ez már nem jött össze. Vannak emberek, akik eszméletlen zenéket hoztak ki ebből a rendkívül egyszerű gépezetből, de hogy nem ezzel a ketyerével csinálják, az fix, mint a Porca bolti szalonnában. Most mondjátok őszintén, hogy nem tudjátok végig az egész köteget a Pennyben, ha otthon a hentesnél valamiért éppen nincs. A hangszert nem igen lehet váltani, van orgona és zongora hangzás, természetesen nem a P és O hangokra hangolva, a J és K gombokon van a 2 ikon. Ha valaki zenét akar szerezni az Atarin, szerezzen be egy módosított SIM-kártya Atari, vagy beépített alapokkal és rengeteg hangolási lehetőséggel bír, és persze audio kimenetet is építettek hozzá a gépbe a koaxiális mellé a tisztább hangzásért, aztán numerikus irányítókkal lehet babrálni. Nyugi, mert hihetetlen nekünk olyan sosem lesz. Azt hiszem, egyre távolabb kerülök attól az álomtól, hogy egyszer Atari pontchipkorral lehessek meg aztán. Sándor! Szeretne szólni? Nem húzom az időt, mert túlléptük a zsűrire szánt időt. Ezt az asszót mindenképpen megnyerted, de az egész versenyben is azt hiszem, hogy ilyen szép dal, ilyen előadásban nem hangzott el. Gratulálok, fantasztikus volt. Mit is mondhatnék a szerkezetről? Maga az alapötlet jó, hiszen a VIC-20 és a Commodore 61, valamint az Apple II tökéletesen bizonyították, hogy komoly igény van a személyi számítógépekre, és a Spectra Video ezt a rést próbálta kibélelni, ami több okból nem sikerülhetett. Amikor az Atarit feldarabolták és a hardware gyártók a Commodore Internationalhez kerültek, Jack Tramiel felfogása rögtön érvényesült, és az Atari is beszállt a számítógépgyártásba. A konzol már igencsak kiöregedett, és akármilyen kiegészítő kütyüt legyárthattak volna, 1 MHz-es procival és 192x168 pixeles felbontással nem lehet csodát tenni. Nem tudsz nem jó igazából az égvilágon semmire! Tök poén megmutatni, hogy volt ilyen is, hogy a konzolok végül is nem állnak olyan távol a személyi számítógépektől, mint azt elsőre gondolnánk. A Magnavox Classic 2-n is volt billentyűzet. De minek?
Az Intellivision és a ColecoVision is kapott számítógépé alakító kiegészítőt, utóbbi a némileg ismertebb Adam Computer, ami tényleg nem semmi. De az Atari Compu még amekkora poén lett volna még 1978-ban az Odyssey 2-vel szemben. Annyira lepkepink, ha ezen akarták volna a gyereket vérbeli programozóval nevelni, mert egy ilyen élménytől előmennek vissza a műhelybe barkácsolni, vagy vonulnak el Tibetbe szerzetesre, mintsem, hogy közülük kerüljenek ki a jövő évszázad mérnökei. A masina mellé csomagolhatnának egy kis májsorvasztót, hogy legyen, ami megkeseríti a gyomrunkat, és így meglegyen a lelkünkkel a harmónia. Következő alkalommal legyünk kicsit pozitívabbak, és következik a Vanguard, ami az egyik legjobb... Igen, már mint a 6. epizód volt a középdöntős feladatom, szóval a gyakorlatban a Frogger fog következni, de hamarosan úgyis vége a kavarodásnak, úgyhogy mindenki nyugodjon le. Amúgy is egy kellemes arcade klasszikussal lesz dolgunk, melynek valamelyik portjával úgyis találkozott mindenki, aki viszont nem, azt próbálja ki feltétlenül, ne maradjon örökre Ebi hal. No, azt hittétek mi? Ez az egyik dolog, amit nem vennék a számba, a másikat pedig a fantáziátokra bízom. Pontosan! Folyik!